Halló, sziasztok, szép estét minden magyarnak határon innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával, Magyarország legrészesebb világgazdasági és kriptohíradója, minden nap pörgősen ingyen és konyha nyelven, néha igazam van, néha tévedek, de mindig hozom a tényeket, hogy ti is alkothassatok saját véleményeket. Újaknak ajánlom a videókat, a leírást, és mindenki nevében köszönjük a lájkot és csatlakozást. Kezdjük is, most spéci adás van, ugyebár nézzük a FOMC-os meetinget George-on keresztül. Kamatláb emelés, már kijött az adat, 25 bázispont lett 4%, úgyhogy ez mindenképp jó hír, már csak azt nézzük, hogy milyen hangnembe fog majd itt kommunikálni Jerome Powell a meeting során. Na, akkor hangot vissza rá, és kiteszem nagyba. Tibi, jó, látom, küldtél 10 matikot, majd ellenőrizd, oké, még nem jött meg, gondolom lassan majd az is átér, majd itt írja úgyis a teló közbe. És akkor egy-két dolog, amit még itt olvastam, jaj, a Galában már szálltok vissza egyre többen. Jó, Vekna írta, hogy arany és a gázára megy lefelé, hát igen, mert az aranyat ugye már mi vinné felfelé, ha válság van, akkor veszik csak az aranyat az emberek, de hát még egy lájtos recesszió se lesz ugye már ilyen GDP adatokra. A gázára meg úgy teli vannak töltve a tárolók, meg már véget élnek, hogy az meg azért megy lefelé. Tamás Benedek, hát ez eddig nulla, hát nem is egy perc alatt megyünk fel 100 000-re, úgyhogy ez azért hosszabb sztori lesz ennél. Jó. De király, Dócs Tomi, kösz. Az élő remekül megy Kolombóban is, nagyon sír. Akkor jó lett ez, hogy lóra visszavettem a latency-t alacsonyra a késleltetést. Görgi J. visszavettem, Dafit, mi a véleményed? Nem tudom, mert most fontos meetinget nézünk majd holnap. Ki ez a George? George, félmillióan nézik, ő a legkomolyabb, aki számokkal is gondolkodik, nem csak azt mondja, mint Bitboy Kriptó, hogy 5-szörös 10-szeres 5x 10x 100x lesz, mert én azt mondom, ez is 5x 10x 100x lesz, mert én azt mondom, hanem George ő legalább normális híreket hoz, meg legalább számításba veszi a számokat, hogy mik vannak a piacon, piaci értékeket, meg stb. Úgyhogy kedvenc kriptósom, én azért nézem őt minden nap. George az Béla, ja. Miként fogják kommentálni, igen, nem mindegy, hogy kommentálják. Jó, na mindjárt meglátjuk. Hol járunk már percekbe? 27, jó, még 3 perc mire kezdődik. Nagyon félünk. Jaj, Storm, hát remélem, hogy már legalább a 800%-át elvásároltad a pénzednek. Na, majd meglátjuk, mi lesz most. Dollár az jó elője, hol jár tényleg a DXY, az szakad, bejött már 105 alá a DXY? Ja nem, 101,5 alá, nem, DXY az most felfelé ment. Úgyhogy az most nem olyan jó. Oké, vissza háttérbe a bitcoint, igen. És akkor... Aha, Filkon Ádám, üdvözlet, Gibraltárról nézlek, egy hajóról, nagyon flash innen kriptohíreket nézni, de sírkirályság, örülök neki. Akkor ott is megy minden faszán, folyamatosan. Tibi, ha megy is le a gáz ára, akkor a kurva cégek, vagy igen, miért nem vásárolnak most, majd megint vesznek, ha drága lesz? Hát, na igen, hát ez egy játék, ugye már embereknek a 90-95%-a a népnek fogalma nincs róla, hogy hol van mondjuk az olajnak, meg a gáznak az ára, hogy 20%-kal olcsóbb az olaj világpiaci ára, mint a háború előtte, a benzinárát meg felvitték 50-nel. Senki nem tud rajtuk kívül erről. Úgy manipulálnak, ahogy akarnak. Aha, a DXY, most néztük meg, felfelé indult a DXY, az nem túl jó jel. Kösz előre is a fordítást, nagyon szívesen, Horváth Gábor. Én is hallgatlak tényleg, csak melózok közbe, Soltész Gyuri írja. Hát akkor kitartást a munkához. Pula Marcel, nem félünk, nem fázunk. OV a királyunk. Na szép. Szép szöveg. Dávid írja Lidboynak, ha úgy akarják, akkor bármit képesek kimondani. Hát, na igen. Vagy a Szabolcs, üdv Ausztriából, köszi a híreket, nagyon szívesen. DXY egyelőre szakad. Nem, pont az lenne jó, ha szakadna a DXY, de erősödik a DXY, pont az előbb néztem. Nem, hogy lejött volna 101,5 alá, felment 101,8-ra. Hát úgy oldalazgat, kicsit még fentebb is ment. Na mindjárt most 1 perc, és akkor kezd is Powell. Oké. Órással lepattintotta a 200-as mozgó átlag, azért jó. Aha, lesből támad a ruhaszárító kötél, már 19.500-nál elvásárolt minden USDT-t, az a király. Vekna, sziasztok, az Alpha Centauriról nézlek 4344 fényév távolságból, fasz a live minőségek lesz. Az jó.
Dávid, látszik, hogy jót teszünk az algoritmusnak, lassan, de biztosan halad a csatorna, már 7800 felett. Úgy, hogy menjen. Hát meg most jönnek egyre többen majd vissza itt a kriptotérbe, hogy rájönnek, hogy mekkorákat nőtt itt januárban minden. Hadobás Levente, még lehet arra számítani, hogy picit bezuhan a bitcoin a longosok miatt? Akár még igen, még bármiben lehet össze-vissza, még most csak indulni igazán a libikókkal fellemenetel. Filkornádám, köz a közösség nevébe is. Na jó, ennyi volt akkor a kommentekből, majd lehet, hogy néve oldalra pillantok, de akkor most már nézem, hogy mit mond Powell, meg próbálom fordítani, ahogy sikerül. Jó, na előtte egy korty. Engedett vásárolni a YouTube, de zsír! Mit csináltál? Majd írd le holnap a piaci áttekintésre. Nekem is meg kell tudni, mert nekem meg George-hoz nem engedett vásárolni. 303 néző király. Német Péter frissíts újra, nem mindenkinél rendben van, meg nagy felbontás, meg ilyenek általában, ha a hang akad, vagy a kép nem százas, akkor nyom egy F5-öt, frissítsd újra az oldalt, utána jó szokott lenni. 303 ember, hali, szia mindenkinek. Na, ott jön már az emberünk. Nézzük. Filkornádám, azt az eget, hű, nagyon kösz, de jó, a végén még... Na, jó, most már nézzük. Kösz mindenkinek. Megértjük, mekkora problémát jelent a magas infláció. Megjött a matik. Kösz. Igen, az elmúlt évben próbáltuk szigorítani a monetáris politikát. De még most fogjuk megérezni a hatását. Szokásos árstabilitás, 2%-os pénzronotás legyen minden évben. Nem magasabb, mert a magasabb az feltűnik az embereknek, ugyebár. Ami mindenki számára jó lesz, ha 70 éves koráig dolgozik mindenki, ha ugyebár rengeteg szolga lesz, ha nem 3%-os pénzronotás vagy 2%-os pénzronotás nem érik el, akkor nem lesz olyan stabil a kizsákmányoló rendszer. Igen, vissza akarunk menni 2%-ra a műinflációval. Jaj, már megint, hogy csökkentik a balance sheetet, egy 3-4 éve nem csökkentették. Jó, majd követik továbbra is a gazdasági adatokat. Közepesen nőtt a fogyasztás, a valódi GDP az 1%-ot csökkent. Pénzügyi helyzet nem volt jó a múlt évben. Aha, nagyobbak a ingatlan kamatok, ingatlan hitelek a kamatlábemelés miatt. A gazdaság gyengülése ellenére a munkaerőpiac még mindig nagyon erős. Nőttek nagyon a fizetések, pedig már most pont nem annyira. Elmúlt negyed éve 250 000-rel több állás lett az USA-ba, annyian mentek el dolgozni. Igen, nincs elég munkás, még mindig nincs elég szolga. Még mindig 11 millió szabad munkaállás lehetőség van. Az infláció még mindig bőven 2% fölött van. A PC is 5%-ot nőtt. Core PC 4,4%-ot nőtt. Az infláció nagyon szép csökkenést mutat az utóbbi hónapokban. Bátorító pozitívak ezek a jelek, de azért még igen. Még azért fenntartjuk, még nem fogjuk csökkenteni a kamatlábat. Hosszú távon az infláció még azért nem fog eltűnni. Mi? Habár az infláció csökken, még mindig magas. Ha marad a magas infláció, akkor valószínű magas infláció lesz, ezt jól elmondta.
Hát igen, kell szokásos szöveg, 2%-os pénzrontás, meg mindenki dolgozzon az államnak, mindenki legyen a szolgálja, ez a céljuk. No, elmerik mondani, hogy a vásárló értéke csökkent az embereknek, főleg a szegényeknek. Nagyon el vagyunk kötelezve, hogy 2%-os pénzrontási célt elérjük. Igen, és akkor 25 bázisponttal 4%-kal emeltük a kamatlábat most. Na és folyam persze majd pont fognak eladni részvényeket meg kötvényeket a pénzügyi mérlegükről. We continue to anticipate that ongoing increases in the target range for the federal funds rate will be appropriate in order to attain a stance of monetary policy that is sufficiently restrictive to return inflation to 2%. Még akarnak majd emelgetni a kamatlábon, hát ezeket a 4%-okat még lehet, hogy lesz egy-kettő. Ingatlan piac arra van ő kiakadva, hogy le kéne essen az ingatlanoknak az ára jobban. In light of the cumulative tightening of monetary policy and the lags with which monetary policy affects economic activity and inflation, the committee decided to raise interest rates by 25 basis points today. No. Continuing the step down from last year's rapid pace. Most mondta, hogy 4%-ot emeltek, igen, de már csökkentünk, mert tavaly még azért 3-4%-okat, meg fél százalékot emeltünk, most már csak negyedet. As we determine the extent of future increases that will be required to attain a sufficiently restrictive stance. Hát ennyi. Folytatnak mindent, megvizsgálják majd megint az adatokat a következő megbeszélésre is, de egyelőre még kamatláb csökkentés azért nem lesz, még azért tartják ezt a minimális emeléseket, amíg nem látják, hogy javul a helyzet. Jó, 2%-os pénzrontás a céljuk. Annyit tudnak csinálni, azt tudják manipulálni a kamatlábbal. Hogy mindenki szolga legyen, ahhoz el kell érni a 2%-os pénzrontást. Nem lehet túl hamar elengedni a kamatlábat, nem lehet túl hamar csökkenteni, mert abból nagyobb baj lehetne, ezt már mondja egy jó pár hónapja. Tisztában vagyunk vele, hogy ez a közösségekre, meg az iskolákra, mindenkire hatással van. Mindent megteszünk, hogy elérjük a 2%-os pénzrontást, meg mindenki szolga legyen álláspontot. Davis. George azt mondja, hogy nagyon davis, hogy nagyon galambos, hogy most már felfelé, hogy pozitív állt hozzá. Powell, na. Kötvényhozamok csökkentek, kamatlábak csökkengettek a ingatlan piacon. Mit akarnak ezzel kapcsolatban csinálni? Változtat-e bármit a politikájukon? Nem rövid távra tervezünk, hanem hosszú távra a világpiacokkal. Ezért mondjuk, hogy lesz még itt azért kamatlábemelés, leszegetnek kamatlábemelések, még azért tartjuk egy ideig. És majd a sok új adatot majd megint figyelembe veszik a következő meetingig. Over the last quarter, we've seen a deceleration in prices, in wages, and a fall in consumer spending. Elmúlt negyed évben az árakban, a fizetésekben és a fogyasztói költekezésekben is csökkenést tapasztaltunk. Mennyire kéne felmenni a munkanélküliségi adatoknak, hogy lenyugodjatok? Jó a diszinfláció, tehát hogy csökken az infláció, amit az utóbbi időben láttunk, az jó.
is really at an early stage. De ez még nagyon kezdeti stádiumban van, az infláció csökkenése. Sector, you see inflation now coming down because supply chains have been fixed, demand is shifting back. Az ellátási láncok kezdenek helyreállni, meg a kereslet is a világszinten, ugyebár Kína mindjárt befejezi, ezt csak én teszem hozzá a kínai új évet, és akkor utána helyreállnak már az ellátási láncok is már remélhetőleg, amire 3 éve várunk. A szolgáltatási szektorban még inflációt, még várnak, még növekedést. The issue is that we have a large sector called non-housing service, core non-housing services where we don't see disinflation yet. Igen, és az ingatlan piacon nem látják még az inflációnak a csökkenését, meg az ingatlanárak csökkenését, arra van legjobban kiakadva most. Has your expectation for where the unemployment rate might go changed since December? Ja, és akkor igen, hogy na, de hát arról kérdeztem, hogy igen, mi is volt a kérdés, hogy a munkanélküliségi adatoknak hova kéne nőni, hogy megnyugodjatok. Jó, erős a munkaerőpiac, csökkenget már az infláció. Majd márciusban frissítjük az adatainkat, tehát semmi válasz rá. Jó. Tehát már igen, Joyce George meg azt mondja, hogy mégis nem mondta ki nyíltan, hogy ő még nagyobb munkanélküliségre várna most. Mert akkor most mondhatta volna, hogy még nagyobbat, de nem mondta, hogy akar nagyobbat. Do you believe that openings are an important indicator to be studying to understand where the labor market is and where wage inflation might be heading? Igen, a fizetési infláció, fizetések hogy állnak? Milyen hatások? Az óra bérek már jövögetnek le a csúcsokról az órabér növekedések, de még azért mindig magasak. Did see that it moved up back up this morning. I do think that it's probably an important indicator. The ratio, I guess, is back up to 1.9. 1.9-re visszament, hogy mennyi akkor vagy megint vagy 5 millió, 5,5 millió ember akar dolgozni, vagy 6 millió, de csak, és 11 millió embernek lenne állás lehetőség. Tehát nem akarnak annyian dolgozni, nincs annyi szolga, mint amennyit ők szeretnének. Még mindig sokan lépnek ki a munkahelyekről. A munkaerőpiac még mindig nagyon erős. Hát persze mennek át más céghez, hogy a vásárlóértékeket megtartsák az emberek, ugyebár magasabb fizetést kapjanak. Given the economic data since the December meeting, is the trajectory for the Fed funds rate in the most recent SEP still the best guidepost for the policy path forward, or does ongoing now mean more than 2 rate rises now? Ha mennyi kamatlábemelés lesz, meg mit, hogy milyen mértékben, hogy terveztek most? Igen, 5 és 5,25% közt volt, amit tippeltünk decemberben, hogy addig visszük fel. Nem frissítettük őket ma, akkor még mindig 5,25 közt van a cél. Tehát még 2,4%-os jöhet akkor egyelőre, nem gondolkoznak másba, hogy tovább emelnék 5%-nál, 5,25-nél. Szokásos. Tehát erről még mindig nem döntöttek, majd ha jönnek további adatok, majd akkor újra gondolják, de egyelőre még nincs változás, még amellett teszik le az álláspontjukat, hogy 5/5,25% annyira fogják felvinni a kamatlábat, afölé egyelőre nem tervezik. Quick follow-up, how are you viewing the kind of balance of risk between those two options of, the likelihood of maybe falling short of that or going beyond that level? Aha, erre megint nem fog tudni válaszolni. Hogyan tudják eldönteni, hogy túltolták már, vagy nem a kamatlábemelést? It's very difficult to manage the risk of doing too little and finding out in 6 or 12 months that we actually. Nagyon magas a rizikója annak, hogyha túl keveset tennének, ha hamar kezdenék el csökkenteni a kamatlábat, akkor annak nagyon nagy rizikói lenne, mert akkor utána jöhetne még egy nagyobb válság, vagy akármi.
Tehát nem szabad hamar csökkenteni, azt már megtanulták az utóbbi évtizedekben, évszázadokban. No incentive and no desire to over-tighten. But if we feel like we've gone too far, we can certainly, and inflation is coming down faster than we expect, then we have tools that would work on that. Igen, tehát ha az infláció nagymértékben csökkenne, Bidenék azt mutatták ki a KSH-ikkal, hogy nagyon csökken az infláció, akkor ők is csökkentenének már valószínű, de egyelőre még nem tartunk ott. Started to mention earlier, we have a sector that represents 56% of the core inflation index where we don't see disinflation yet. Van egy szektorunk, igen, és hogy a core infláció, maginfláció, a legfőbb infláció, az inflációnak a 60%-át az ingatlanpiac teszi ki, és ott még nem látnak csökkenést az ingatlan áraknál. Nothing happening there. In the other two sectors representing, less than 50%, you actually, I think, now have a story that is credible. A többi szektorban 40-45%-ban ott már látni, hogy ott már csökkennek a dolgok, azzal már totál rendben van, de az ingatlan szektor arra van nagyon kiakadva, hogy ott még nem csökkentek az ingatlan árak eleget szerinte. Tehát még nagyon premature, előzetes, még nem lehet előre kijelenteni, nem szabad ennyire előre kijelenteni, hogy már nyertünk, már legyőztük az inflációt. Sok tényező van, bla bla bla. The disinflationary process begin in that sector, but so far we don't see that. And I think until we do, we see ourselves as having a lot of work left to do. Tehát ezért ugyebár, ez itt is látni következő kérdés, hogy jaj, közben egy kicsit már mentünk felfelé, jó? Tehát ugyebár itt van, hogy az ingatlanpiac még mindig itt van full pirosba, többiek már sárgulnak. Jaj, háborúzás, Ukrajna, meg minden. Meg pandémia, meg Covid, meg blablabla. Or more to do with you not wanting to give a very overeager market a reason to get ahead of itself and overreact? That's a beautiful question. That's a terrific question. I guess I would Hú, na erre kíváncsi leszek én is a válaszra, hogy... now say, I think, for the first time, that the disinflationary process has started. Már elkezdődött a diszinfláció. Az infláció most már csökken, azt már ki lehet jelenteni. Goods prices is a big sector. This is what we thought would Mert nagy szektor, happen, and now here it is. tehát hát ugye már majdnem a fele az inflációt okozza azoknak a szektoroknak, majdnem a fele ott már csökkenés van. Back towards services. So this is a good thing. Ez egy jó dolog. But that's, around a quarter of the PCE price index. De ez csak kb. A negyedét teszi ki a Core PC Indexnek. Is housing services. Tehát ez az ingatlanpiac, megint ezzel jön ingatlanpiac. And we, as I mentioned, with housing services, we expect, and other forecasters expect, that measured inflation will continue moving up for several months, but will then come down, assuming that new leases continue to be soft. And we do assume that. So we think that that's sort of in the pipeline. And we actually see disinflation in the goods sector, and we see it in the pipeline for two sectors that amount to a little less than half. So this is good, and we note that when we say inflation is coming down, that this is good. We expect to see that disinflation process will be seen, we hope soon, in the core goods core services ex-housing sector that I talked about. We don't see it yet. It's Hát megint az ingatlanpiacról beszél. Ingatlanoknál nagyobb árcsökkenést akar látni az ingatlanpiacon. Subsections, probably the biggest part of it, probably 60% of that is, research would show is sensitive to slack in the economy, and so the labor market will probably be important. Some of the other ones, the labor market's not going to be important. Many other factors will drive it. In any case, we don't see disinflation in that sector yet, and I think we need to see that. It's the majority of the core PC index. Ugyanazt többféleképpen elmagyarázva, hogy ingatlan piac szakadjon már tovább, akkor nyugodna csak meg ő rendesen. It's not that we're neither optimistic nor pessimistic. We're just telling you that we don't see inflation moving down yet in that large sector. I think we will fairly soon, but we don't see it yet. Until we do, I think we see ourselves. We got to be honest with ourselves. We see ourselves as having Körülmagyarázza 28 000-szer ugyanazt az ingatlanos sztoriát. Which will take longer to get down, and we're just going to have to complete the job. I mean, that's what we're here for. Jó, majd várnak, aztán majd meglátják, mik lesznek az adatok. Semmi konkrétumot nem mondott, hogy mit terveznek.
Chair Powell, you observed several years ago that we learned we can have a low unemployment rate without above target inflation, and we have learned lately that inflation can come down from its uncomfortably high level despite a historically low unemployment rate. Given that, and given how much you did over the last year, why do you think further rate increases are needed? Miért gondolod, hogy már most alakulnak munkaerőpiaci, meg inflációs adatok, miért gondolod, hogy még tovább kell kamatlábat emelni? So we've raised rates 4.5 percentage points, and we're talking about a couple of more rate hikes. Szóval már 4,5%-on a kamatlábemelés, meg egy párról még mindig beszélgettünk. Valószínű azért lesz szükséges ez, mert az infláció még mindig magas, hiába csökken, de még magas. The story we're telling about inflation is to ourselves, and the way we understand it is we're basically the three things. Az inflációt mi hogy értelmezzük? And again, we don't see it affecting the services sector ex housing yet. Már megint ingatlanpiac, meg a szolgáltások szektorában, meg az ingatlanpiacon ott nem esnek még az árak. Nagyon bizonytalan világban élünk jelenleg. Set of measures are positive across the yield curve. I think policy is restrictive. We're trying to make a fine judgment about how much is restrictive enough. That's all. And we're going to we're slowing down to 25 basis points. Próbáljuk eldönteni, hogy hol tartunk, de nem tudjuk, majd megnézzük az adatokat megint majd a következő meetingre. Semmi válasz? A kollégáiddal már legalább beszélgetetek arról, hogy megállítjátok a kamatlábemelést? Hát akkor minek vagy te itt, bazzeg? Azt mondja, hogy 3 hét múlva jön majd ki írásba, amiket beszéltek, úgyhogy majd abba lehet elolvasni, hogy most itt nem akarja elmondani. Hát pff. Nem akarom elmondani még itt a részleteket. Johnson itt azt mondja, hogy fél attól, hogy kimondja, hogy igen, hogy már beszéltek arról, hogy megállítják a kamatlábemelést. Na, kamatlábplafon, vagy mi hitelplafon, csődbe ment az USA 40 év alatt 45-ére ugyebár. Szóval mi a kérdés? Do what Treasury directs as it relates to making payments, or will it do its own analysis of any legal constraints? So you're really asking about, you're asking about prioritization in effect, is what you're, okay. Yes. So I feel like I have to say this. There's only one way forward here, and that is for Congress to raise the debt ceiling so that the United States... Csak egy irányba mehetünk, meg kell emelni a hitelplafont, hogy az USA ne menjen csődbe. Ennyi. Any deviations from that path would be highly risky. Nem, mert hogyha nem emelik meg a hitelplafon, nem tolják tovább, nem növelik minél jobbra a világgazdasági buborékot, akkor nagyon rizikós lenne. Hát akkor kidurranna a buborék, aztán ennyi. Rájönne mindenki, hogy piramis játékba él az egész világ. Are you actively doing any planning of what might happen in the event that would happen? I'm just going to leave it at that. This is a... És van már valami tervetek arra, hogy mit csinálnátok, hogyha nem emelnétek, meg nem fújnátok nagyobbra a hitelbuborékot? Hát nem ilyenekről nem is beszélgettünk. Hát ebbe élünk évtizedek, évszázadok óta hitelbuborék az egész világ. Piramis játék. George mondja, igen, indítsatok, hogy nyomtassatok még több pénzt. Itt van már ugyebár betárazva az 1,7 trillió dollár, már karácsonykor elfogadta a kongresszus is, már csak Bidennek kell aláírni. Na, Gina. Ha ilyesmibe gondolkodtak-e, hogy leállítjátok a kamatlábemelést, aztán már esetleg utána megint emelnétek később? Hát ebben szerintem biztos, hogy nem. Meglátjuk. Nem, egyelőre a tanács még nem látja, hogy meg kéne állítani a kamatlábemeléseket. Jó, majd emelgetnek még ilyen 4%-at egyszer-kétszer. That we made. We're gonna write down new forecasts in March, and jelentést majd márciusban hozunk. And we'll certainly be looking at the income data as everyone else will. Majd akkor megnézzük az adatokat. I mean, would it be possible to take a meeting off, for example, and then resume? You know, could you, rather than just doing at every meeting, move, go a little bit more slowly, take some gaps? Hát ugyanazt kérdezi, hogy nem akarnak a havi megbeszélésekből és egyszer megállni, aztán újra indulni.
De mondja is, hogy nem is beszélgetnek részletesen erről egyáltalán, ők nem akarnak megállni, aztán megint elindulni, mennek, amíg menni kell, aztán majd utána megfordulnak vissza. So I think a lot of options are available, and I mean, you saw what the Bank of Canada did, and they left it that they're willing to raise rates after pausing, but this is not something that... Sok opció van Kanadában, csinálnak ilyesmit, megállítják kamatlábemelést, aztán utána lehet, hogy majd később megint emelnek rajta, de mi az USA-ban nem csinálunk ilyet. Steve Leisman, CNBC. Mr. Chairman, the SEP has the PCE inflation rate in 2023 at 3.1%. Meanwhile, the 3-month annualized PCE is 2.1%, and you've achieved this without going to your 5.1% funds rate, which is what you have penciled in for this year. And you've also achieved it without the 1 percentage point increase in the unemployment rate, which you have penciled in for this year. I'm wondering if you've considered the idea of whether or not your understanding of the inflation dynamic may be wrong, and it's possible to achieve these things without raising rates that high. Ha már így is jók a számok, munkanélküliség szempontból, meg infláció, meg minden, lehet, hogy nem jól értelmezitek, hogy működik az infláció. Tehát lehet, hogy nem kéne kötelező jelleggel a munkaerőpiacot tönkretenni, vagy még több munkanélkülit csinálni ahhoz, hogy rendbe jöjjön a gazdaság. Igen, ha nagyon rövid távon nézzük, mondjuk 3 hónapban, PC az inflációkat, jó, hát az infláció csökkengettek az utóbbi hónapokban. Az alapanyagoknak az infláció, árucikkeknek infláció az majd le fog menni valahova nullára. Például az már fenntartható lenne. Tegyük fel, hogy az infláció elkezd gyorsabban esni, mint amire számítunk. Akkor ezt is számításba vennénk. Hat-hét nagy szektorról beszélünk az inflációval kapcsolatban. Na és ennek... And for example, financial services is a big sector that's really not driven by labor markets, wages. Tehát a munkaerőpiac meg a fizetések is befolyásolják ennek a nagy részét, 60%-át, de mondjuk a pénzügyi téren annyira nem pénzügyi szektorban. Tehát igen, a munkaerő fontos az éttermeknek, de az élelmiszer árak is fontosak az éttermeknek. Sok minden van ebbe a mixbe. Azt mondanám összességében saját nézőpontomból, hogy ahogy szerintem nem térhetünk vissza a 2%-os inflációs pénzrontásos célig, amíg ezt nem tesszük rendbe ezeket a szektorokat. Csomó oldalról nézhetjük úgy, a oldalról, hogy csak gyengülhet a munkaerőpiac. A bit from here, but I continue to think that there's a path to getting inflation back down to 2% without. És még mindig egy pár elemző azt mondja, hogy lehet, hogy nőni fog majd a munkanélkülieknek a száma, de ő elkötelezett amellett, hogy levigye 2%-ra az inflációt. The inflation that we originally got was very much a collision between very strong demand and hard supply constraints, not something that you really have seen in prior az infláció, mostani inflációnál nem volt elég ellátmány, ellátási láncok stb. Nem működtek annyira, úgyhogy amiatt volt olyan nagy infláció is.
we don't yet see weakening in the labor market, so we'll have to see. Munkaerőpiacon még nem látjuk, hogy csökkenne az infláció, vagy csökkennének a fizetések. Yeah, absolutely it's possible. You know, it's a question. De hogy lehetséges-e? Lehetséges, igen, hogy attól függetlenül, hogy nem kéne több munkanélkülit csinálnia, attól függetlenül helyreállhatna az infláció. Hát persze, mert Bidenéknek ennyibe kerül, milyen számot irattattak le a KSH-kkal, úgy sincs köze a valósághoz, a hivatalos inflációnak, úgyhogy leírják Bidenék, hogy 5% vagy 4, akkor már jövünk is le. Ezt csak én tettem itt hozzá. That's not my base case. My base case is that the economy can return to 2% inflation without a really significant downturn or a really big increase. Ő azt szeretné azért úgy visszamenni 2%-os inflációra, hogy azért nem nagyon összetörni a dolgokat. Would say it's not the most likely outcome, but I would say there's a chance of it. És mondja, hogy sok elemző nem gondol erre, hogy finom földetérés, meg stb. Így is le lehet tenni majd az egészet, de ő most egyre jobban, ők már ezen morfondíroznak. Tehát, hogy elcsúszásban, hogy amiket kamatlábakat emeltek, még csak most jön majd a következményét, most látjuk meg. És már lassú növekedést jelez előre, igen, IMF meg mindenki. Very close to perhaps tipping it into the wrong place, which calls for more restraint on your part. So I do think you most Jaj. and you know my own assessment would be Nagyon nézik a válaszat. positive growth will continue at a Yeah. subdued pace. Növekedés. Hogy fog a pozitív növekedés folytatódni fog szerinte? GDP growth of 1% last year and also final sales growth, which we think is a better indicator of about 1%. És mert tavaly is végül is jával szarév 1%-kal összességében nőtt a GDP, azért olyan számokat hoztak ki. Most is nőni fog majd a GDP számok, de csak lightos, kis szinten, alacsony szinten. A munkaerőpiac még mindig erős. Van sok munka lehetőség, adnak jó fizetést az embereknek, úgyhogy ez neki még mindig nem tetszik. State and local governments are really flush these days with you know money, and many of them are considering tax cuts or even sending checks. So I think that's going to support. They're also spending a lot. There's a lot of spending. Aha, egyes államoknak a vezetői már adócsökkentéseken, meg ingyen pénzosztáson gondolkoznak. Az megint nem jó. There's a good chance that those factors will help support positive growth this year. And that's my base case is És akár ezek is hozzájárulhatnak ahhoz, hogy pozitív növekedés lesz itt az éven. Hát, hogy a papírpénzben mérik az egészet, így is úgyis növekedés lesz, mert ha fele annyi terméket vesznek, de kétszer olyan áron, akkor azt mondják, hogy minden rendben van, pedig fele annyi kenyeret tud az ember venni, de akkor nullán van elvileg a GDP, ugye vár? Tiszta vicc. Nem gyengül legalábbis. Három hónapot már csökkent az infláció, még mennyire vártok, hogy 6 hónapig meddig csökken az infláció, illetve a munkaerőpiac milyen hatással lesz? Bizonyítékot kell gyűjteni, hát akkor erről se fog semmit mondani majd csak márciusban. Még vagy 2 inflációs adatot, meg vagy 2 munkanélküliségi adatot még majd megnézünk, és akkor majd utána döntünk, tehát hát ez úgy néz ki, hogy még 2 hónapig még 4%-os emelés lesz, 4%-os 25 bázispontos, aztán leállnak. Was constructive. It shows wages coming down, but still at a high level. They're still. A tegnapi megbeszélésünkön már azt láttuk, hogy már csökkennek a fizetések. Annak ők már örültek. Még nem mindenhol, de már egy pár helyen, igen. Nem akarnék számokat adni a hónapokkal kapcsolatban, vagy hány hónap. De ahogy jönnek az adatok, majd akkor arra mi reagálunk. Tehát erre most megint nem fog semmit mondani. Majd azt mondja, hogy majd márciusban lesz következő meeting, majd akkor talán tud többet.
achieve 2% inflation. A szokásos szöveg 2%-os infláció, meg mindenki szolga legyen, jó? Az a cél, az a munkájuk nekik, hogy azt elérjék. I did that job for years, but in one form or another. But we have to deliver that, and so we are. De most meg, hát ez a munkánk, ugyebár mindenki szolga legyen 70 éves koráig, úgyhogy 2%-kal el kell rontani minden évben a pénzt, hogy nehogy annyit félre tudjanak tenni, a nyugdíjba menjenek. Ezt magyarázza körbe, ezt a témát már megint. Thank you, Fed Chairman, for taking the questions. So you've talked about we had solid job growth. Everyone is from Fox Business, by the way. We had solid job growth, a slight falling in the increase in consumer spending. Munkalehetőségek nőnek, nem költenek annyit, viszont igen a fogyasztók. 9.1% CPI inflation to 6.5% CPI inflation. Infláció 9,1-ről lejött 6 félre. I don't think we know, honestly. Nem tudom, hogy ezek most hogy mi lesz ezekkel, mit tervezek, nem tudja. Tehát megint azt fogja mondani, hogy majd márciusban talán többet fog tudni, ha több adatot lát. 2021. And it didn't come down all through 22, and now it's coming down, and it's coming down pretty fast. So I would say this is not a standard business cycle where you can look at the last. Ez nem egy hétköznapi üzleti ciklus. Ez teljesen egyedi világpiaci helyzetben vagyunk most jelenleg, vagy világgazdasági helyzetben. Sokkal nehezebb előre jelezni az inflációt, tehát nem tudnak kb. Sok mindent róla. Még igen, még óvatosak, még nem mernénk kijelenteni, hogy mi már győztünk, hogy már legyőztük az inflációt. És csak a kezdeti lépések, már kimondhatjuk, hogy a kezdeti lépéseket megtettük, már csökken az infláció, de még azért, ne ígyunk előre a medve bőrére, végül is azt magyarázza itt el. Meddig fogjátok ilyen magasan tartani a kamatlábat? Lassabb növekedés, gyengébb munkaerőpiac. Ezek, hogy a szakadás azért ne legyen egyikbe se, de hogyha finom, lassú lefelé mozgás lenne, annak már örülnének. Kamatlábat még idén azt mondja, hogy még nem nagyon akarnak csökkenteni. No, majd meglátjuk, hogy lesz a őszre valami változás. Thank you, Chair Powell. Simon Rinovic with The Economist. May I ask a further question about the language around ongoing increases? That, of course, implies at least 2 further rate rises. If you look at February futures pricing... Úgy látjuk, hogy két kamatlábemelés lehet akkor még, ha 5%-ig akartok menni, aztán megállni. Are you concerned about that divergence? Or you think if everything breaks right, is that a plausible outcome? I'm not particularly concerned about the divergence, no, because it is Divergence, azt nem tudom mi. Market's expectation that inflation will move down more quickly. I think that's. Azt várja a piac, hogy gyorsabban fog leesni az infláció, hát persze, hát ennyibe kerül Bidennek, hogy a hivatalos inflációs számot alacsonyabbra írattassa. Our forecasts, different participants have different forecasts, but generally those forecasts are for continued subdued growth. Mindenki más jelez előre, de azt mondják, de recessziót senki nem jelez már előre, már növekedés lesz, lassú növekedés lesz, de növekedés lesz, nem lesz itt recesszió meg ilyenek. Majd márciusban megmondjuk majd tovább a részleteket. Majd várunk, ezt majd meglátjuk, hogy mi történik, majd utána újra döntünk valamit. Egyelőre ő még, hát még nagyon az elején vagyunk az évnek, de azért egyelőre ő azt mondja, hogy ő még nem tervezi idén a kamatláb csökkentést. De ha már olyan adatok jönnének, akkor természetesen akkor elkezdenének kamatlábat csökkenteni. One of the changes in the statement this month is that the committee is no longer listing public health as among the data points you'll consider in assessing conditions. What should we make of that? Does the Federal Reserve no longer see the pandemic as weighing on the economy? Aha, már nem számolnak egyáltalán a Covid-dal. Hát vannak számolnának, május 11-től vészhelyzetet is eltörli. Biden ugyebár tegnap jött ki. A Covid még mindig van, igen.
De that it's no longer playing an important már nem játszik jelentős szerepet egyáltalán a közgazdaságban, vagy a gazdaságunkban. Úgyhogy már kiszedte minden a Covidot már szerintem, nem tudom, 3 hónapja valahogy így. perfect time. But we thought that, people are handling it better and the economy and the society are handling it better now. It doesn't... Az emberek meg a társadalom mindenki jobban kezeli már a Covidot, hát ugyebár hát egy nátha, hát már senkit nem igazán érdekel. Post-meeting statement as an ongoing economic risk as opposed to, a health issue. Jó, gazdaságra nincs hatása már a Covidnak. Hi, Chair Cal, Nancy Marshall Genzer with Marketplace. Wanted to go back to another thing that Fed Vice Chair Lamp Brainard said recently. She said she doesn't see signs of a wage price spiral, and I'm wondering if you agree with that. Húha! Yeah, I do. Aha, jó, nem látnak ár, meg hát spirált, hogyha a fizetések, meg a terméknek az ára nő, és akkor a végtelenség, hiperinflációval minden elszáll, meg ilyenek. Nem látják, hogy ezzel bármi gond lenne, hogy ebbe az irányba mennénk. És ezt nem is akarják nem hagyni, megengedni se, hogy megtörténhessen ilyesmi. Emberek minden nap az inflációról beszélnek. It's more of a risk. It always has been more of a risk than anything else. By the way, I think it's becoming less salient, and people are, we pick that up in conversations, and I've seen some data too that show people are, gradually, they're glad that inflation's coming down. Tehát látjuk már az adatokat, hogy az emberek, a nép már kezdik elhinni, már tökre örülnek, hogy jön le az infláció. You look at the sentiment surveys now, they're very, very low, with 3.5% unemployment and, high... 3,5%-os a munkanélküliség. Why can that be? It has to be inflation, right? So I think once inflation is seen to be coming down in De kell, hogy legyen infláció. De na igen, de majd jön. That's at the very heart. It's consumers and businesses that essentially we believe that expectations of future inflation are a very important part of the process of creating inflation. That's a Jaj, hogy a jövőre, hogy azt csinálja az inflációt, hogy mennyire tippelik meg, hogy valahol közép-hosszú távon később mennyi lesz az infláció, azzal, hogy valami nagyot mondanak, azzal már gerjesztik, hogy akkor már nő is az infláció, úgyhogy... seem to be well anchored, including at the shorter end now, not just the longer end. So it's, and I think that's very reassuring. I think, the markets have decided and the public has decided that inflation is going to come back down to 2%. And it's just jó, ennyi a piacok, meg az emberek eldöntötték, hogy lejön az infláció 2%-ra. Amúgy tök mindegy, mert hát ugye már egy inflációra beszélne, de 2 van, hát van a hivatalos, meg van a valóságos. Úgyhogy a hivatalosat majd Biden dönti el, hogy mikor irattatja kisebbre. A decemberi meetingen struck people as important when the committee said participants talked about this unwarranted easing of financial conditions was a risk and it would make your life harder to bring inflation down. I haven't heard you talk much about that today or in the statement, so I was wondering, has that concern eased among members or is that still something you're concerned about? Thank you. I would put it this way, it's something that we monitor carefully. Financial conditions didn't really change much from the December meeting to... A pénzügyi helyzet igen változott-e valamit december óta, azt mondja, hogy nem igazán, nem volt nagy változás. It's important that the markets do reflect the tightening that we're putting in place. Fontos, hogy a piacokon látszódjon itt a kamatlábemelés, hogy bár csökken az infláció, meg minden jön lentebb. De nem tudjuk, mikor fog majd lejönni az infláció, majd meglátjuk. De azt jelezzük előre, hogy egy ideig még ki fog tartani az infláció. Türelem. Mi újabb, George, hogy ugyanazok a kérdések, meg ugyanazok a válaszok is kb. Általában mindenre kell 2-3-at meghallgat az ember, utána a 8. is kb. Ugyanarról szól. Aha, igen, a hitel plafont, hogyha tovább emelik, akkor mi lesz? Akkor hogy fognak csökkenteni, meg nem venni részvényeket, meg kötvényeket a központi bankkal?
it's very hard to think about all the different possible ramifications. Nagyon nehéz átlátni, átgondolni az egészet. De szerintem nem is sok köze lehet a kettőnek egymáshoz. Tehát így is úgy is kötelező megemelni a hitelplafont. De nem mondja el, zsiványkodja, majd figyeljük a piacokat, meg az alatokat, arról semmit nem mondja, hogy hát ugye nem fogjuk elégetni a pénzt, hogy ritkább legyen, meg többet érjen, meg nem fogunk leállni a kötvény, meg a részvényvásárlásokkal az állami oldalon, de azt hazudjuk ugyebár, hogy csökkenteni, hogy ezt mind csinálni fogjuk, azzal kezdte az egész meetinget, de amikor rákérdeznek, hogy meg mind, hát emeljük majd a hitelplafon, meg nyomtatunk még több fedett nélküli pénzt, meg még több kötvény, meg részvényt veszünk, miközben a valóságban, miközben meg azt hazudjuk a szemetekbe, hogy majd nem kevesebbet veszünk, meg eladunk. Na, nézzük akkor végre a JP-s résznek, George-nak a véleményét, és akkor utána már pihi nekem is majd mára. Mit tanultunk mindebből? Bitcoin felment egy kicsit közbe. Ja. Az egész piac zöldé változott, igen. Pál mondott pár pozitív dolgot, maradjunk ennyiben Magyarnál. Próbálta a pozitív dolgokat negatívnak eladni, negatív hangsúlyjal mondani. Mondott pár dolgot az elején, ami más az előző fontos meetinghez képest. Igen, és igen, tehát most azt mondja, igen, hogy most azt mondta, hogy a munkanélküliségének nem kell feltétlenül az egekbe szökni, nem kell összetörni teljes mértékben az munkaerőpiacot, nem kötelező most már ez. És hogy már gondol, igen, ő is mondja, hogy már lehetett azért látni a háttérbe kihallani belőle, hogy már gondolkozgatnak ők a háttérre, beszélgetnek arról, hogy meg kéne lassan majd állni a kamatlábemeléssel, de majd adatokat kell nézni, meg blablabla, még következő meetingig. Beindult, csökken már az infláció, még korai stádiumban, de már csökken. És a kamatlábat ugye már 5-5,25%-ra akarják majd emelni max. És ezt már márciusban elérjük, igen. Vagy áprilisban. Jaj, de igen, és ettől függetlenül maradhat akár 4,75-5%-on is a kamatlábemelés. Nem muszáj ennek felmenni 5% fölé is egy kicsit. Majd meglátjuk. De ezek igen, ezek mások voltak, más hangvételbe beszélt azért, mint az előző FOMC meetingen. Hát igen, az előző még azt mondta hogy kötelező a munkaerőpiacot összetörni, több munkanélküli kell, meg tettere, de most már kezdi ezt elengedni. Hát most igen, most az ingatlanpiacra volt kiakadva nagyon. Összességében azt akarjuk, hogy pozitívan álljon hozzá a világpiachoz. De igen, de alapján azt mondja, hogy jól néznek ki a dolgok, azt mondta. Még ha próbálta is burkolni, hogy kicsit rémizgetősebb legyen az egész. De valami kihagyott a netje George-nak, akkor lehet, ennyi lesz. Ja, kihagyott az internete, jó. De jó hírek. Próbálta rossznak beállítani, de amúgy összességében jó volt. Tehát persze, tehát nem jöhet ki, hogy jaj, minden szép és jó, meg csillámpóni, meg de nem csinálhat ilyet, tehát egy kicsit még azért ugyebár nem lehet annyira boldog, meg nem adhatja, hogy annyira pozitív minden, de összességében a háttérben az látszik, hogy pedig ebbe az irányba haladunk. Tehát igen, kell negatív dolgokat is mondania, meg minden. Tehát igen, de hogy most ebből tisztán látszik, hogy nem kell recesszióba, nem akarja olyan recesszióba vinni az USA-t, meg minden, sőt mondta is, hogy sehol nem nagyon lesznek recessziók most már kb. Úgyhogy jó hangzik összességében.
A piacok zöldbe. Bitcoin zöldbe. Nézzük meg, hogy a 23.900-at vagy 24-et megbírjuk-e törni. Lássuk, mi lesz, lássuk, mi lesz. 1000 ember nézi George-ot most. Na hát akkor pariba voltunk, de nem gyenge. Hát csó, már kezdéskor 300-an voltunk. Az durva. Harmad annyian. Nézzétek itt a műsort, mint George-nál. A makropiaci háttér összevetve az infláció gyengülésével, jobb háttérrel, előző padlókkal, mindennel, mindent is összevetünk, akkor egész jól néz ki. Igen, jól néz ki a mostani helyzet jelenleg a világpiacokon. Szóval lájkolja mindenki, iratkozzon fel a csatornára, és akkor majd hajnalban jön a következő híradóval George. Na jó. Ennyi volt, akkor George-nál akkor egyet némítok. Úgyhogy jó. 393 néző, új közközgényzatra, de durva rekordot döntöttünk, szerintem ennyien még biztos nem néztek. Jó, és akkor, ja, hogyha valakit érdekel, jó, hogy az XRP-seknek. XRP oktató videó. Mit gondolsz az XRP-ről? Az XRP szerintem túl centralizált, de lefeküdnék Chris Larsonnal. Ugye ennyire komoly az XRP, meg a Ripple, még a rekláma is, amit régóta mentegeti George. Na jó, akkor azt mondja, hogy vissza az alapokhoz, Bitcoin 23.400 dolláron, legyen ennyi mára. Köszépen, hogy meghallgattatok, én is nagyon szívesen hoztam itt egy hónap múlva, megint hozom élőben majd a következő fontos meetinget. Addig is további szép estét mindenkinek, jó pihenést, holnap jövök a friss hírekkel. Sziasztok!